A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek, itt vagyunk, és ma nem a hangról fog szólni az adás, ahogy látjátok a mögöttünk látható két autót, de János hangjáról maximum, hiszen két full elektromos autó van mögöttünk, ugye hát e felé megy a világ, ezt tudjuk, megpróbáljuk ezekből is kihozni a maximumot, hiszen most már azért elektromos meghajtású autóból is elég sokkal mentünk az elmúlt időszakban, ez most egy full elektromos adás lesz, és a nagyobbik méretűvel kezdünk az iX3-mal. Csabi, mutasd be kérlek a BMW-t, mi azt tudjuk, illetve én azt tudom, hogy Jánossal ezt utcai tesztként, mire ezt látjátok, már jó fél évvel ezelőtt teszteltük garázsként, és akkor utcán nagyon tetszett nekünk. Kíváncsi vagyok majd a pályán, mit tud, de mik az alapértékei az autónak? Alapértékei, ugye ez az első modell, amely gyakorlatilag bármilyen hajtáslánccal elérhető, és ez az, amit majd a BMW tovább fog vinni, hiszen van belőle dízel, van benzines, van plug-in hibrid, és van teljesen elektromos modell is, ami itt áll mellettünk, ugye. 286 lóerő a maximális teljesítménye, 400 Nm és hátsó kerékhajtás, ezek a nyers adatok. Az idei nekünk jó? Figyelj, ezeket így, mondom ezeket az adatokat, más képzelnél el, mint egy iX3-at szerintem, de ő az. Ki lehet kapcsolni a menetstabilizátort, de driftelni nem lehet vele, tehát teljesen azért nem kapcsol Én ezt sosem merem, én az X7 óta én ezt nem merem, hogy mivel lehet driftelni, meg mivel nem. Jó, akkor ez a hivatalos állásfoglalás, tehát hogy meg lehet mozdítani, de azért driftelni nem, tehát nem egy drift autó, tehát arról szó nincsen. Meglátjuk, fogalmam sincs, azért súlya van, ezt hozzá kell tenni, tehát azért bőven 2 tonna fölött van még így kétkerékhajtással is, azért a akkucsomag az egész tekintélyes méretű is, hiszen az autó hatótávolsága is hosszú, de ebből adódóan súlyba is, ha jól tudom, 518 kg az akkumulátorcsomag, és azért az úgy benne van. És ugye nyilvánvalóan más a súlyeloszlása is, mint egy hagyományos iX3-nak. Nem nagyon mentem az autóval, csak néhány kilométert próbáltam, és érződik, hogy a hátulja nehezebb, és az eleje könnyebb, tehát ilyen egészen más súlyaránya, súlypontja van, de hát mondhatjuk, hogy már Porsche és a súly elosztása, de azért ez más. Minden adata egy középmotoros sportkocsinak felel meg, csak valami ráhoztak egy telefonfülkét. János, te mit vársz tőle, hiszen te azért jártál egy hetet vele utcán? Igen, én jártam, és elmondhatom, hogy nem csak én, hanem gyakorlatilag a magyar autós újságíró szakma szerintem, hogy mindenki rá döbbent, hogy ez mennyire jó. Egyrészt, hogy hatótávban, amit mondott Csabi, hogy van benne egy nagy aksi, emiatt tényleg egy 300-at simán el lehet vele menni, de ugye valaki nagyon ügyes 400-at is. És tényleg, hogy jól kezelhető, mégis személyautós maradt, ugye furcsa ez, mert aki nem vezetett még elektromos autót, nem érti, hogy mire gondolunk ilyenkor, de mégis ebben úgy megmaradt az érzés. Persze teljesen más, mint egy X3-asban, mert tényleg érződik, hogy hátul van a súlypont, meg a hátulja szerintem nagyon kemény pont azért, mert ugye hátra került a súlypont. Tehát kicsit úgy másképp mozog, azt neked mutogattam is, hogy a kanyarokban hogy megy, hogy furcsa, de összességében meg pont ez volt a tesztnek is a következtetése, hogy ahhoz képest, hogy azt vártam, hogy én nem szeretem az elektromos autókat, hogy egy hét után nem szívesen szálltam belőle. Nyugtató érzés volt, ha kell, tud haladni, nem kell éjjel-nappal azt nézni, hogy mikor fog lemerülni, tehát egy csomó nagyon jó pozitív tulajdonsága van. Játszátok le, és akkor egy kört ezt is melegítsük, természetesen a gumiabbiat, bár gondolom Ecogumi van rajta, kimelegít. Én megyek vele. Menjél. Nézőknek mondjuk meg a gumit, meg mérjünk egy hőfokot is. Jokó, és mérjünk egy hőfokot, te meg addig mehetsz melegíteni. Én megyek a hőmérő. Hát... Romlik a széltől a hőmérséklet? Most egy picit, igen, 24,8 csak. Ó, 3,1 mínusz. Hűlt a helyzet. Elvileg azért próbáld meg kikapcsolni. Jó. Meg akkor ülésfűtés. Akkor itt driftelve jöjjek. Igen. Mind a kettőt kell, vagy legyen? Ne, egy tök mindegy. Azt mondják, egy elég. Na jó van. Meg ne EcoPro-ba. EcoPro. EcoPro. Tudom, hogy most kivételesen nem muszáj EcoPro-ba mennie. Pedig egyébként vicces, mert abba használta a legtöbbet, én tudom. Igen, mert tök jó visszatermel akkor ugye gázelvételre, meg ez már egy élhető elektromos autó szerintem, hogyha Figyelj, úgy nézzük. Elektromos formátumban az X545 57391. Hát azért annál sokkal jobb. És a legjobb villanyautó BMW-ből ugye i3S, az meg 51560.
az már necces. És volt i3 Rexünk is 52-400. Figyelj, a tipikus szabadidő autós időnk az mennyi? Az az 53-4. 53-4. Igen. Én abból indulnék ki így első referenciának, hogy őszinte legyek, aztán majd meglátjuk. Én már nem ismerem, tehát nyilván majd megnézzük a többi elektromoshoz képest is, de én még tervezni sem merem, mert most a melegítésnél látom, hogy az egyenesbe borzalmasan komolyan elindult, úgyhogy én nem féltem ezt a kocsit annyira. Hangja nem lesz, szerintem az eredmény meglepően jó lesz. A végsebesség az 190-ben, de hát ez itt nem fog annyira szerepet játszani. Meg hát a mai világban, amikor a Renault már 150-ben korlátozza. Figyelj! Azért elindul. Azért, és ilyen finoman úgy, igen. Ki akar jönni azért a kanyarból. Jó lesz ez. Az a furcsa, hogy az elejét úgy megemeli. Igen. És egy újabb villanyautó a versenypályán. Ez mindig olyan nehéz összerakni nekem agyban. És megy. Kicsit a megmozdulás az nehézkes volt, de utána meg elindul. És tényleg azzal, ahogy mondtad, hogy hátul van a súly, azzal ilyen folyamatosan motorcsónak üzemmódban van. Be van guggolva, és tolja maga előtt a levegőt. Kíváncsi leszek majd arra, mint pontok, hogy így, hogy ennyire beül, meg gyors tempónál ennyire kiemelkedik az eleje, hogy ez mondjuk a vezethetőséget mennyire befolyásolja itt versenypályán. Erre én is kíváncsi vagyok, nem próbáltam vele még gyorsan menni soha, úgyhogy én is kíváncsi vagyok, de tényleg ez a 286 lóerő, 400 Nm, ugye a E36 M3 se volt jobb, ugye mikor 3 literes motorral bemutatkozott. Igen. Jó, mondjuk súlyban nyilván az jobb volt. Megemeli a bal első kereket, és igen. Nem egyszer, aki gyorsítani, hanem kétszer-háromszor. Úgy nézem, az elejét nehéz fordítani, igen. És akkor utána már oké. De bátor volt Jánosunk. Ez megint jó, hogy nem láttam szemből. Igen. Jobb, hogy nem vagyunk közelebb. Igen, ezt majd mi is csak kamerából nézzük vissza, hogy megint mit dolgozott ott. Ez a sikán az neki egy nagy kedvence, hogy ott hogy lehet problémát okozni. Igen, az összes nagyobb kanyarban nagyon beül és nagyon emelgeti a lábát. Alig ér le az első kerék, konkrétan. Az a durva. Sőt, inkább megy. Igen. Időmérés, első kör, 51,223 ezer. Majdnem ott van? Megverte az i3-est. Megverte? Hoppá. Igen, hiszem 3 tizedben. Az igen. Igen. Az igen. Azért mondtam, ez ránézésre is jó mozgás volt. Pedig az i3-es az súlyban mondjuk, hát még 2/3 se, tehát... Igen, 223, az meg 560. Igen, azt picit több, mint 3 tizeddel. 130i, meg Z328i. Leállt, vigyázz vele! Na gyere! Van egy kis kuplungszak. Rugdostam menet közben. 51-223, ami azt jelenti, hogy BMW-kből is a legjobb villanyautó, hiszen az i3-esnél 3,5 tizeddel gyorsabb. Mi azt néztük nagyon érdekesen, hogy ahogy belegugolgat a hátulja, emeli az első kerekét. Igen, és emiatt ugye tolja is az órát. Hát gondoltuk, hogy befordulni nehéz, igen. Viszont nem helyes a mondat, mert driftelni nem lehet vele, de keresztbe csúszni, igen. Tehát, hogy... Sajnos innen messziről is láttuk, hogy ott azért volt feladatod a sikán után. A sikán után is, meg utána még a balost is így el... Igen? Úgyhogy ha van egy kis ilyen, ami megzavarja, érdekes, mert a kicsit ütöd meg a rázóval, akkor így inkább kijön az egyensúlyba, és elkezd keresztbe csúszni, de a sikánban meg, ott meg ha nagyon, akkor elveszi a gázt. Tehát, hogy így nagyon ilyen határon kell játszani, hogy mennyire mész át a rázóköveken. De nagyon élvezhető. Tényleg ez, hogyha egy picit több tapadás lenne elő, amikor állsz a gázon, akkor szerintem nagyon gyorsan lehet körbe menni. Még egy autóval engedjétek meg, hogy összehasonlítsam, nagyon dicsértétek annó a 300 lovas Grandland X hibridet, ami nyilván nem csak villany, hanem hibrid, de ugye az volt 51-353, ez meg 51-223, tehát például azt a 300 lóerős hibridet is meg tudta fogni. És az összkerekes. És az összkerekes. És két körön pedig ilyen QX 2 liter turbo, a Z328i, Lancia Delta HF Integrale előtt. Cayenne-es 4.2 dízel V8, X545-e, tehát a kétkörös időben is bőven az X5 előtt van. Úgyhogy... Hát azt szerettem. Azt nagyon?
Na jó, Csabi, megyek. jó utat. Addig nyugtasd meg. Próbálom, de hát szerintem lehetetlen. Igen. Vigyázz vele! Jó. Egyébként furán néz ki. Igen, fura is vele menni. Gyorsan menni. Még egy összehasonlítás, volt X6M50D-nk, ugye? Aha. Az 50,800, és ez meg 51,220, tehát hogy ez is csak 4 tized. Aha. Azért ez egy X6M50D-hez képest. És igazából, ha belegondolok, az csak a rajtba kapja meg, mert valahogy A hajtása miatt. rajtból nem úgy megy el. Azt majd meglátod, hogy olyan nehézkesen mozdul meg, aztán elindul, de megint a ott is ugye megmozdulás. a teljesítményét olyan, mintha én folyamatosan építeni fel. Tehát úgy itt szépen így gyorsulsz bele, és ez akár ilyen 1-2 másodpercig is még nincs rajta a teljes kakaó. Aha. Gondolom, hogy vezethető legyen, ha nincs jó tapadás, tehát hogy így. De nagyon élvezhető. De hát mondom, a legviccesebb, hogy kiemeli az első kerekét, és ezt majd látni is igen, fogod, hogy, eltolja sajnos. hogy nem akarja letenni a ívbelsőt. Amúgy is ilyen motorcsónakul néz ki, folyamatosan, hogy egy gáznyomjátok, tehát tolja maga előtt a problémákat. De az, hogy egy szabadidő autó, hogy ami ennyire nehéz, így megy. Igen. Igen, meg hát tényleg az, hogy amikor ezt az egész műsort elkezdtük, akkor mindig azt mondtuk, hogy 50 alatt már a nagyon jó sportkocsik vannak, és most azért ez egy 51 eleje. Tehát ez borzasztó, hogy hol tart már a technika. Meg a szél. Meg a szél hol tart, nem baj, szárít. Látod? Lassabb a megmozdulás, és most indul el igazán. Tehát valószínűleg mire ezt a nagy súlyt azért meglendíti. Nem, szerintem az első pillanatban nem rakja rá valahogy, gondolom szoftveresen vissza van véve, hogy ne az legyen, hogyha hátul mondjuk még vizes aszfalton, Nehogy megforogjon. ne forogjon alatta a kerék, hanem gyakorlatilag lehetetlen kipörgetni a kereket alatta. Aha. Úgy megy, hogy valami elképesztő. Hát meg az egyenesbe is nagyon szépen jön, nagyon jó tempóval. Nagyon vicces. Ott furcsa, hogy ha nagyon rámész, akkor elveszel gázt, és akkor abban a kis egyenesben gyakorlatilag nem tudsz még gyorsítani. Nem csak gurulgatsz, igen. Esküszöm, jól mozog. És nézd az ívbelsőt. Alig ér le, óriási. Egyre kulturáltabban ment be Csabi az új körbe, mint te. De ez már szinte megszokott, igen. Én szeretem azt a sikert. Tudom. De nagyon örülsz, mióta azt beleraktuk. Igen. Az versenyautóval jó. Mert azzal biztonságos. Ott is ugye egy jó versenyautót már nagyon sokkal megy. És úgy mozog az egész. Szépen megy vele egyébként, de hát én ennél egy fokkal darabosabb. Igen, nagyon szépen gurítja. Nagyon szépen gurítja. Tanult a hibáimból. Hát így szokta, ellesi. És első kör 51,370. Másfél tizeddel te nyertél. 1 perc 36,269. És a második körben meg 2,5 tized, tehát másfél tized, meg 1 tized. Ez ugye köszönhető annak is, hogy azt is tudjuk, hogy azért a villanyautók a második körökre már nem tudják leadni ugyanazt a teljesítményt. Ennél sokkal nagyobb szokott lenni a különbség villanyokban. Szerint igen, de ugye van amelyik már igen, és szerintem ez is olyan. Tehát, hogy amikor ugye forgattuk teszten, és én nem éreztem azt, hogy ahogy veszteség sokkal lenne. rosszabb lenne. Mondjuk a Porsche ilyen, hogy azzal aztán mehettünk akármennyit. Mondjuk igen, az még amikor a műsoron kívül mentünk, akkor ment a legjobb időt, igen. Vagy kiautóztátok, vagy egy picit már neked nehezebb lehetett a töltöttség miatt megtartani. Másfél tized az első körön, meg még 1 tized a másodikon, tehát nem mérvadó a különbség, de János nyert. Viszont nagyon szép tiszta köreid voltak, és azért gondoltuk, hogy lehet jobb, mert nem volt annyira rángatós, agresszív, hogy János vezet, hanem olyan nagyon pontosnak tűnt. Nem, egész jól adta, úgyhogy lehet, hogy akkor Már a töltöttség. valamit vesztett. Ugye azt már elektromos autóknál megfigyeltük, de mondjuk már manapság belső égésűeknél is, hogy kétszer nem megy ugyanúgy. Igen. És ez főleg a telemetrián szokta megmutatni, hogy ilyen értetlen módon máshogy mennek az évek. Egyébként nem volt rossz egyáltalán, úgyhogy hát különleges, egész máshogy mozog, mint ahogy egy átlagos autó, így ezzel a furcsa súlyeloszlással. Tehát... Milyen az, hogy emeli az elejét, meg mennyire lehet pontosan Hát kormányozni? annyi, hogy még kijáraton is eltolja az elejét, tehát emiatt. De viszont tök jó, mert ha tehát rálépsz a gázra, és akkor az elkezdi a hátulját is jól fordítani, meg a hátulján megjön a tapadás, hogy még oda ráterhel, tehát
az nagyon jó, csak tényleg az elejét egy picit azt kellene, hogy még valahogy tudja tartani, hogy ne csúszson le, és akkor elképesztő még mélyről. keményebb hátulja kell, hogy... Be kéne keményíteni a hátsó gátlót, igen, egy kicsit ne térdeljen ennyire bele, és akkor nagyon komoly Még lenne. így zárszóként, csak ha már BMW-vel hasonlítjuk, akkor azt tudom nektek elmondani, hogy 2 körön megveri 1/10-del a 2.8-as Z3-at, és megveri 3/10-del a 130i-t. Tehát, hogy azért a villanyvilág az már nagyon itt van. Nem, nagyon jó megy. Erős, tehát hogy... Ez a Hans Zimmer hang. Oscar-díjas zenész, áttérünk már is a minire. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Volkswagen hivatalos modellgyűjtemény. Az első szám a Volkswagen bogárral csak 990 forint. Repülj vissza az időben a Volkswagen legendás autóinak modelljeivel. Gyűjtsd össze a valósághű részletgazdag miniatűröket 1:43-as méretarányban. A magazinban érdekességek. Fizesd elő most a deagostini.hu-n. De Agostini. Több mint 1000 jármű, 10 rendezvény, 5 pavilon élmény, csak egy belépőért készen állsz. Irány az Automobil és Tuning Show, Magyarország legnagyobb autósója. Múlt, jelen és jövő autócsora egy helyen, belépőddel idén egy egyedi Mini Cooper kupét is nyerhetsz. Augusztus 27-29 között Budapesten a Ungexpon. Részletek az amts.hu-n. És akkor áttérünk a minire, ami itt kamerán kívül elmagyaráztátok nekem, hogy ez nagyjából egy i3-es, csak más formátumban. Igaz ez? Hát most mit rögsz, azt mondtátok, hogy igen. Többé-kevésbé, mert teljesítményadatokat nézve mindenképpen, hiszen 184 lóerős, ez is ugye ugyanolyan, mint az i3-es, csak ugye ez elől hajt, tehát ilyen szempontból más. Nem véletlen Cooper SE a neve, tehát a Cooper S, ami 192, ugye ahhoz van lőve. Kisebb aksi csomagja van, mint egy i3-nak, de viszont nagyon agilis kis autó. Meg hát azért ez az autó mindig is egy go-kart mozgású jármű volt. Igen. Tehát én azt gondolom, hogy az i3-esnél, hogyha ugyanazok az adatai, mind a méretei, mind a formavilága, mind egyébként a Mini Heritage miatt talán jobbat kéne mennie. Hát amiatt nem tudom, jobbat megye, de olyan ez, mint az Aston Martin a Forma 1-ben, tudod? Ja, igen. Szép zöld, és akkor gyors lesz. így. Jó. Ez szép piros. Hát nem tudom, meglátjuk. Én imádom a miniket, de valahogy itt még egyikkel se volt az az érzésem, hogy fú, most aztán nagyon oda csaptunk, valamiért mindig valami sántított valahogy. Leginkább szerintem azért, mert minél erősebb az első keréken, ugye onnantól kezdve egy kiszúrás. Onnan nehezebb levinni a talajra. Tehát itt is ugye lehet, hogy ugyanolyan teljesítmény, csak a i3-esnek azért jobb volt, hogy hátul hajtott. Itt ugye vagy kanyarodsz, vagy kigyorsítasz. Akkor egy 270-es nyomatéka van. Igen. Pincétől a padlásig, mert az van. Tehát, hogy az nem úgy van, hogy melyik fordulat, hanem az van. Igen. Úgyhogy... Nézzük egy hőmérsékletet közben, Csabi, mert szoros lesz a harc. Szoros lesz a harc, de azért is jó, mert ugye az i3-eshez hasonlítottuk az iX-et is, tehát... 26-8. Ó, az most följön. Most jó. Játszátok le, és nézzük meg ezen is egy kör melegítés, természetesen, hogy azért az összes olaj még minden jó legyen benne. Akkor megyek most én. Melegítés. Tényleg én nekem jogosulatlan előnyöm van. Mi? Mert ma reggel olyan tesztautóért, amit nagyon vártok, egy ilyen megosztós autóval mentem. Aha. Majdnem kimondtam a cég nevét. Nyugodtan spoilerezhetsz, hogy lesz Yaris GR, hiszen valószínűleg az állóképeken már látják. Ja, igen, ott áll. Meg úgy is nagyon várják. Yaris GR lesz, csak mondom. Egyszer majd valamikor, a közeli jövőben. Mondjuk el, hogy Pirelli abroncsok vannak a járművön, Igen, mert hát az nem sportabroncs, ugye ez se segít azon, hogy... Igen, ez de nagyon furcsa lenne, ha egy zöld rendszámos kocsin sportabroncs lenne, úgyhogy... Bár a 184 lóerős teljesítmény megigényelné. Igen, de alapvetően ezekkel nem pályázni szoktak, tehát hogy sokkal fontosabb, hogy a hatótáv milyen. Nagyon sok mindent állít oda bent. Auf Wiedersehen, tábornok. Egyébként az a oldal... Emlékszem, hogy ezt a garázsba Csabi a Fruzsival tesztelte, és hogy Fruzsi nagyon be volt szerelmesedve. Hát jó, a minimániás hölgyet. Ja, mondjuk az nehéz, ez igaz. Ez igaz. A mini tulajdonos és minimániás hölgyet.
Csak hogy nem zavarta, hogy elektromos, tehát hogy nagyon megszerette ezt is egy pár nap alatt. Szerintem egyébként maga az alapötlet, és maga a Mini brandhez is szerintem nagyon illik az elektromosság, hiszen a Mini alapvetően szerintem kicsit ilyen városi, fiatalosabb. Meg egy előremutató fiatalos márka. Igen. Tehát, és ugye a fiatalokat lehet szerintem legelőször megfogni az elektromos autózással, tehát szerintem ez egy nagyon jó páros. Tehát, hogy így a Minihez illik is, hogy elektromos, tehát hogy minden összeáll. És ha ugye maga most majd kiderül a vezetési élmény is olyan vagy minden, akkor igazából nincs semmi ellene szóljon, egyedül az ár tud. Az akupakja miatt egyébként szerinted mennyire lehet más élmény vezetni, mint egy Minit, ami tényleg egy nagyméretű gokart gyakorlatilag mindegyik Mini? Hát biztos, hogy nehézkesebb egy kicsivel az egész, meg ugye ebben is szerintem teljesen nem tudjuk kikapcsolni az ESP-t, mert nem hiszem, hogy engedi, hogy itt tomboljál, de csak nekünk hiányzik ez szerintem, hogy az a kanyarsebesség, ami most emiatt egy kicsit kevesebb. Tehát ez olyan, mint amikor a Sperrért sírunk, az is csak nekünk hiányzik. Igen, tehát hogy egy átlagembernek szerintem nem hiszem, lehet, hogy fel se tűnik, hogy nehézkesebb az autó, mert ugye maga a nyomatékleadás ugye egyből van, meg a maga a teljesítmény szintje és az, hogy ha beleül nyom egy egyenesbe egy gáz, és de jól megy. Igen. Egyébként az árazás is tök jó, és én ezt még nem mondtuk el, de szerintem az X3-on is így emészhető az ára, tehát hogy így nekem az szimpatikus volt. Jó volt a rajt, viszont ott a második kanyar után van egy kis torpanásunk, úgy azt látom, hogy nem. Alapvetően szerintem ezek úgy érzi, hogy már sok lenne a gáz, akkor visszaveszi. Mindent elvesz, igen. Tehát hogy ezzel nagyon nehéz. Viszont az egyenesbe nagyon szépen megindult. Azt és a sikánsebesség se rossz. A kijárat volt picit lassabb, de a beesés nagyon, nagyon megérkezett. Igen, ő nagyon rövidet fékezott mindig. Igen, hát azt mindig a telemetriából látjuk is, hogy talán ott van köztetek a legnagyobb különbség. Igen. Te nagyobb sebességet mentesz át, ő viszont nagyon megjön. Gyakorlatilag a gyors sikán, meg a kicsi sikán, amit másképp csinálunk. Igen, a többi rész az nagyjából tök egyforma. Nem is tudnátok közel menni egymáshoz, nem így lenne. Kérlek szépen, ez a 10. minink, amivel megyünk egyébként, képzeld el. Alapvetően a gokartos vezetési élmény a gokart pályára az való. Logikus. És meglepő módon a Countryman VRC a legjobb mini. Ki gondolta jó, hát volna? Ne hasonlítsuk. Az kellett volna egy adásban. Az elektromos mini meg a VRC. Azt a VRC-t az bármikor. Kanyar közepétől egyébként szerintem gázon van. Az, hogy a jó a szoftverben, hogy úgy adja. Na halljuk. Főmérés, első kör 51,306. Összidő 1 perc 36,712. i3-eshez képest. Mondom neked, 2 tizeddel jobb, mint az i3-es egy körön. Na. És keresem 2 körön. De még nincs 2 körös ideje az i3-esnek. Hát van egy ismerősömnek i3-es, majd megkérjük, hogy... De az iX3-nál a 2 kör, az 2 tizeddel lassabb, és az egy köre, az iX3-at is megkeresem az egy körön, mert az meg 2.23 maradt, ha jól emlékszem. Pillanat. Igen, 2.23. Na, tehát akkor 8 századdal lassabb egy körön, mint az iX3, viszont 2,5 tizeddel gyorsabb, mint az i3-es. Wow! 2 körön, mondom azt is, nyilván ott is az iX3-hoz tudjuk hasonlítani, 2 körön 2 tized a hátránya, és miniben pedig a 10-ből a 8. helyen van, de megver Altonen Edition Cooper-est, és igen, ahhoz tudom hasonlítani, azt megveri 1 tizeddel, és Cabrio-nál, meg Countryman GCV-nél meg ilyen 8 tizeddel lassabb, de nyilván azokkal nem hasonlíthatnánk. Az i3-esnél 2,5 tizeddel gyorsabb már most. Jobb a tapadása szerintem, a i3-esnek az eleje nagyon könnyű, és nem fordul annyira jól. Ez tök jó, szerintem nekem tetszett, mókás volt vezetni. Meg tényleg. hát azért az, hogy a két autó mennyire mást képvisel, és 8 század van köztük. Igen, igen. Azért az... Ez nagyon könnyen vezethető, tehát az egy kicsit különlegesebb feeling, olyan szempontból, hogy egész más a súlypont, tök máshogy viselkedik, ez egy hagyományosabb ilyen szempontból, de abszolút hozza
mini értékeket nekem, úgyhogy mozgásilag. Jánostól azt kérdeztem, de nyilván nem tudja, de te már el tudod mondani, hogy a akupak miatt is súlya az változtat valamit a mini élményen, hogy ez egy gokart? Nem, sőt, igazándiból talán nem volt annyira nagyon ortolós. Nem mozgott a hátulja, de olyan sokkal semlegesebb volt. Azt hiszem, hogy a melegítésnél akartad mozgatni. Igen, nem, úgy annyira nem mozog, de viszont olyan tök semleges az egész, úgyhogy szerintem nem rossz, egyáltalán nem tesz neki rosszat. Meg az időeredmény az tényleg az nagyon kellemes. Úgyhogy a ereje is nagyon kellemes, figyelj, bőven több, mint szükséges. Úgyhogy próbálok nézni, még rákeresni az megmondom őszintén, így miniből ugye mondtam, hogy sose volt az az érzésem, hogy most azt úgy kiautóztuk, amit lehet, de most így ezzel kapcsolatban jó érzésem van, hogy szerintem ez így kb. Pont jó. Belementem a villanyautókba, ugye itt minden villanytermékünkkel együtt, dróntól az én izémig, meg kártig 23 dolog van, és igazándiból ugye az iX3 van előtte 8 századdal, 2,5 tizeddel az i3S van mögötte, és 3 tizeddel van mögötte a Honda E. Ezek, amik egyáltalán szóba kerülnek, de Leaf-et, e-Golfot, ilyeneket már másodperc, másfél másodperc, 2,5 másodperc, és ugye előttük meg már modellek, Teslák vannak, azok meg jócskán előttük vannak, mert ugye az X taxi volt 49,747. Tehát igazándiból a két BMW közé beékelődött gyakorlatilag. Igen. Hát azt szerintem hibátlan, ha az i3-esnél jobbat megy, az... Igen. De mondjuk ez mondom, az első tapadás az i3-esen az nem annyira erős, ugye, hogy könnyű az eleje. Igen. Az nem fordul olyan jól, ennek tök jól fordul az eleje, tehát a súlyelosztása sokkal kellemesebb valahogy. Meg majd látni fogod egyébként, az egyenesben tök jól megy, meg tök jól megmozdul. És láttam, hogy kanyar közepétől tudsz azért kigyorsítgatni. Simán nyomod a gázt, szépen, nem adja rá, hiába van kikapcsolva a menetstabilizátor, nem adja rá egyből a nyomatékot, de azért ad rá, hogy azért gyorsulgasson, és amikor nyitod ki, folyamatosan jön meg az ereje, úgyhogy azért nem rossz. Nem tépi ki a kezedből viszont, úgyhogy hajtási befolyás olyan szempontból nincs. Úgyhogy ami pedig azért egy benzin 180 lóerőnek meg van oldva. Ugye a Mini be is jelentette, hogy ő jövőben már elektromos modellekben képzeli el a jövőt. Nyilván egy hangélmény, ugye mindig hiányzik, hogy nincs majd John Cooper Works, ahogy durrog meg minden, azért az nagyon feeling még, de hogyha csak azt nézzük, hogy vezetési élmény, úgy ez is tök jó. Pont ezért kérdeztem meg ezt, mert erre vagyok kíváncsi, hogy mennyit vesztett a vezetési élményéből az, hogy villany, de ezek szerint szinte semmi. A hangot. Hát, tényleg ez lesz a jövő. Egész őszintén ez a fehér rendszámtábla jobban áll neki, mint a zöld. Sokkal, meg a felirat is. Igen. A János agresszíven haigálja be a kanyarokba, és úgy tolatja az elejét, hogy biztos, hogy szerintem biztosan te nyertél, de nem biztos, mert itt mozgott neki egy picit a hátulja, és ahogy bedobja, lehet, hogy az még segít, meglátjuk. Időmérés, első kör, 52,255. Aha, akkor ez túl sok. 1 perc, 37,528. A második körön viszont meg már csak összességében már csak 8 tized, úgyhogy a második köre már jó volt. Igen. Megtanulta a kocsit menet közben. És képzeld el, most erre felraknánk egy nem ilyen középekó gumit, mert azért ez egy ilyen... Bemenne 50 alá. Ez egy ilyen szoszó. Egy 9 tizedet kapta az első körön, viszont a második kör már tiéd volt, mert 1 tizedet visszahoztál. Úgyhogy azt beszéltük, hogy lehet, hogy megtanultad a kocsit menet közben. Milyen volt? Igen, az először meglepett, mert nagyon furcsán, nagyon jól bekanyarodik, úgyhogy első két kanyarban rákormányoztam a bolyára, hogy vissza kellett venni. Nagyon érdekesen stabil, tehát hogy én rosszabbat vártam, és tényleg egy jó élmény vele menni.
tényleg az, hogy odafordul, ahol akarod. Viszont kigyorsításra meg tényleg, amit mondtam, nem enged, hogy elpörögjön a kerék, tehát igazából lehetetlen helyekről már lehet vele gyorsítani. Ezt mondta Csabi is, hogy bármikor nyomhatod a gázt, mert ő okosan annyit ad, csak ahogy a kormányod áll. Igen, és ugye nekem az ugye rossz. Neked rosszul áll a kormányod. Igen, mert én mindig nagyobb szögeket kormányzok, más íveket használok, de utána ugye kezdtem ráérezni, hogy itt akkor másképp kell bemenni a kanyarokba, kicsit más szögeket választani, és akkor úgy összeállt. Itt a utolsó előtti kanyar nem sikerült most a végén, de alapvetően nagyon jó, és sokkal jobb, mint amit vártam. Tehát, hogy így szerintem a legjobb vezetési élmény egy elektromos autóban tényleg. Az időeredmény is ezt mutatja mindkét autónál, úgyhogy ezek voltunk mára, ígérem jövő héten lesz hang is, úgyhogy találkozunk, addig keressetek bennünket Facebookon, Instán, YouTube-on, nézzétek vissza az adásokat, jövő héten találkozunk. Sziasztok! A BMW X3 esetében Csabi már 3,841 ezred másodperc alatt eléri a 60-as tempót, és a maximális gyorsulási értékünk, valamint a lassulás is nála realizálódik. A gyorsulás 0,47 G, míg a lassulás 0,89 G. Ebből is látszik, hogy azért a gyorsulási érték nem életveszélyesen jó. A maximális oldalgyorsulás Janié 1,13 G-vel, míg a csúcssebességet a hosszú egyenesben éri el Csabi 114,25 km/órával. A Mini Cooper villany változatának esetében egészen hasonló számokat láthatunk, hiszen Csabi 3,793 ezred alatt éri el a 60-at, ugye ez mindössze fél századdal gyorsabb, mint az X3 esetében, míg Jani a maximális sebességet 113,78 km/órában realizálja, ami nem egész 1 km/órával lassabb csak, mint az X3. A maximális gyorsulásunk 0,61 G, míg a maximális lassulás 0,88 G, ami mindössze egyetlen század G-vel gyengébb csak, mint az X3. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.